Sziasztok! Megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg a kapcsolatotok jövőjéről, hogyan alakul a kapcsolat, hogyha ez még egy új kapcsolat, vagy egy újra kezdődő kapcsolat, tehát ami most indult, nem túl régen, most még, még nem lehet tudni, hogy hogyan tovább, még csak tapogatóztok, tehát ez egy ilyen kezdeti stádiumban lévő kapcsolódásról van szó. Ezzel összefüggésben kérdezzük meg a Kátyát, hogy mit lehet tudni erről a kapcsolatról, és hogyan alakul a jövője ennek a kapcsolatnak. Úgyhogy lássuk is, hogy mi az, amit pillanatnyilag erről a kapcsolatról tudni lehet. Milyen kapcsolat ez? Az új kapcsolat. Mit lehet tudni a kapcsolat jellegéről? Milyen a stádiumban van? Mit tudhatunk? Nos, úgy látszik, teljesen mindegy, hogy most ez egy teljesen új kapcsolat, vagy pedig egy újrainduló kapcsolat. A lényeg az, hogy ott megvan a két személy között a kémia, megvan az egymás iránti vágyakozás, megvan az a elhatározás, hogy ők most egy életem, egy halálom, én ezt most megpróbálom. Szóval ez a fajta hozzáállás mindkét fél részéről ott van. Bár itt, mivel középen a bosszúság napja van, azért lehetnek itt olyan nézetbeli különbségek, vagy hát nem csak nézetbeli, hanem tapasztalatbeli különbségek, amelyek problémát okoznak, mert elképzelhető, hogy olyan elég távoli lelki beállítódásúak vagytok. Most mire gondolok itt? Például lehet, hogy az egyik őtök jár templomba, vagy ilyen hitbeli neveltetést kapott, a másik viszont teljesen elutasítja ezt az egészet, számára ez teljességgel elképzelhetetlen. És azért mondom, hogy itt azért ez nagyon fontos, tehát, hogy itt a távolság az dolgoknak a lelki megközelítésében van köztetek, és ez okozza a konfliktust. Tehát most megvan a fizikai egymásra hangoltság, de viszont a lelki kapcsolódás az nincsen meg. És ez nagyon lényeges, de, mint mondtam, mindkettőtökben megvan az elhatározás, hogy ennek ellenére bizonyos más dolgok miatt azért még megnézzük, hogy mit lehet ebből kihozni. Na és akkor lássuk, hogy mit lehet ebből kihozni, vagy mit tudhatunk meg még róla bővebbet. A vágyra kérnék szépen plusz információt. Nos, lehetséges, hogy ez egy olyan váratlan találkozás volt, vagy egy olyan ismerkedés, ami kezdetben nagyon nehezen alakult, és aztán egyszer csak hirtelen létrejött ez a találkozás köztetek, hogy lett-e belőle mindjárt testi kapcsolódás is, vagy pedig csak tényleg egy ilyen randevú jellegű találkozás, az nagyon-nagyon sokféle lehet itt a nézők között. Bármelyiknek megvan az esélye. De az a lényeg, hogy nehezen indult, nehezen jött össze a találkozás, de amikor az már így szóba került, akkor az hirtelen és gyorsan és minden akadálymentesen könnyedén összejött.
Na és akkor megnézzük a bosszúságra, hogy mi történik itt, miért van itt a bosszúság, mit tudhatunk meg róla. Hát, mint amit mondtam, hogy lehetnek itt problémák a nézőpontok, a társadalmi háttér, a családi dolgok miatt. Ennek ellenére ott van a remény abban, hogy a sors besegít, és, és kiigazítja ezeket az eltéréseket, ami köztetek van. És akkor megkérdezzük most a lelkész remélyig, hogy mit tudhatunk meg, hogy milyen jellegűek ezek a hitbeli eltérések, és most megint az jön, bizony-bizony, hogy ezek nagyon markáns eltérések, különbségek. Egyes esetekben kapcsolódhat például az is, hogy a szerelemnek a testi megélése az mennyire megengedett, mondjuk, példának mondok, mennyire megengedett házasság előtt, vagy első találkozás, első randi alkalmával, vagy szóval ilyen jellegű megélésre gondolok, illetve hogy mennyire fontos például az, hogy a kémia nagyon működjön köztetek, vagy sokkal fontosabb lehet a szellemi egymásra hangolódás. Ilyen jellegű dolgok is lehetnek, és mint mondtam, nagyon-nagyon fontos a hitnek a kérdése, mert hogy ki miben hisz, és az hogy tudja a másik nézőpontját elfogadni, hogy tudja arra azt mondani, hogy jó, hát ő ebben hisz, én meg ezt, de ezzel nem zavarjuk egymást, mert egyébként pedig mondjuk így egyet értünk abban, hogy első randi után nem bújjunk ágyba, például mondtam. Tehát, hogy ez így egy olyan közös alap, amire aztán később lehet építeni. Tehát ilyen típusúra gondolok. Na, hát akkor most látjuk, hogy ez egy ilyen jellegű kapcsolat. Akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról, milyen véleménnyel vannak, milyen gondolataik vannak, hogyha már volt közöttük így találkozás, már volt kommunikáció közöttük, akkor hogyan gondolnak egymásra, és akkor kettőt kérnék szépen a férfi részéről, hogy gondol a női félre, és kettőt a nő részéről, ő hogy gondol a férfira. A férfi részéről úgy látom, hogy ő úgy éli meg ezt a kapcsolatot, vagy a kapcsolódásukat, hogy ez egy nagyon ajándékjellegű, kellemes kis kapcsolat, ahol jól érzi magát a nővel, ahol olyan múltra emlékeztető, biztonságérzetet adó kis kapcsolatnak látja a másik felet, vagy szemét, és ez neki összességében kellemes benyomást ad. És kérnék szépen rá, hogy akkor az ajándékról mit tudhatunk még meg. És az örvendezésre is kérek. Úgy látom, hogy ő benne ott van a remény, hogy a női fél az megmarad ebben a kellemes állapotban, vagyis abban az állapotban, ahogy a nő megismerte, mert az is látszik, hogy van benne egyfajta félelem, egyfajta tartás attól, hogy később nem-e megváltozik. És most erre azt tudom mondani, ami ilyen látványos, hogy amikor megismerkedtek az öröm és az izgalom, az ismeretlenség és a bizonyos energiák, az általában ilyenkor arra késztetik az embert, hogyha olyan
kapcsolódásuk, mint ahogy látszott az elején, hogy van közöttük kémia, tehát van közöttük energiacsere, hogy akkor ilyen mosolygósak, nevetősek, kellemes együtt lenni vele, és ezt látszik, hogy a férfi ezt éli meg, viszont a múltbeli tapasztalatai okozhatják benne azt a félelmet, hogy ez egy idő után elmúlik. És ő ettől fél, hogy egy idő után elmúlik, hogyha már mélyebb lelkiségre kerül a dolog. Valamiért itt most megint az jön elő, hogy eltérő a lelki hozzáállásuk, a hitbeli hozzáállások, és fél, hogyha ebből esetleg pont az öröm és a jókedv része veszik el. És itt akkor elmondom azt is, hogy nem csak az öröm és a jókedv nem csak ettől függ, hanem attól is, hogy például mennyire mertek úgy megmutatkozni a másik személynek, hogy ilyen játékos gyermeki életeket megmutassátok neki. Tehát mennyire mertek játszani a másikkal, mennyire lehet vele ilyen gyermeki módon idétlenkedni, hülyéskedni, függetlenül attól, hogy hány évesek vagytok. És lehet, hogy pont ez az, amit ő, ez a férfi, pont ez az, amit ő úgy gondol, hogy túlságosan komollyá váltok, hogyha ő ilyen típusú. És lehet, hogy ilyen szeméről van szó. A nő részéről azt látom, hogy ő pontosan azt érzékeli a férfiről, hogy túl sokat gondolkodik, túl sokat agyal, túl sok mindent akar ő meggondolni, átgondolni, de akkor megkérdezzük, hogy miért gondolja ezt a női fél, miért gondolja ezeket, és akkor az özvegy férfire kérnék szépen még plusz információt. És a gondolatra is. Úgy tűnik nekem, hogy a női fél azt gondolja, hogy a férfi az nem akar ilyen együttélős párkapcsolatot, hanem inkább azt vette le, hogy a férfi az jól érzi magát, hogyha külön vagyunk, ha nem vagyunk együtt, mert hogy esetleg mondta, hogy jó ez így nekünk, és a női fél ezt úgy értelmezte, hogy a férfi nem is akar. Miközben azt is érzékeli, hogy nagyon sok nehézség van, vagy nehézséget, problémát, akadályt lát a férfi a kettejük kapcsolatában. Lehetséges anyagi problémák is, de lehetségesek olyan jellegű problémák is, amelyek esetleg egy korábbi párkapcsolattal függnek össze, vagy egy korábbi megéléssel, és emiatt a nő nem látja azt a fajta játékos, vagy azt a fajta örömteliséget, mint amit a férfi lát a kettőjük kapcsolatában. A női félnél nem, ő a negatív oldalára koncentrál a dolgoknak, a férfi viszont látja a kapcsolat szépségét, csak benne is felvetődött a mi lesz, ha kérdés, míg a nőnél pedig az van, hogy ha. Tehát, hogy őnála másképp van. Jó, megnézzük akkor azt, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat. Nem beszélnék én itt még érzésekről, mert nem érzékelem azt, hogy ez egy olyan elmélyült kapcsolat lenne, ahol nagy, mély érzelmek volnának, sokkal inkább, mint ahogy mondtam, ez még az elején van. Bár a nők hajlamosabbak arra, hogy nagyon hamar messzire vagy tovább gondolják a kapcsolatot, mint ahol valójában tart, ezért így az érzéseket azt most én nem firtatnám jelenleg, mert hogy nem érzékelem azt, hogy itt annak most nagy jelentősége lenne.
Viszont azt kérdezném, hogy hogyan alakulhat ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, ez az újonnal alakuló, vagy újra alakuló kapcsolat hogyan alakulhat a következő 1-2 hétben. Hogyan alakulhat ez az újonnan alakuló kapcsolat? Itt úgy látom, hogy nagy esélye van annak, hogy továbbfejlődik. Lesz újra találkozás, ami akár testi kapcsolatban is megnyilvánulhat, tehát, hogy nem csak olyan nyilvánosság előtt lezajló randi, hanem 4 szem közti találkozásra is sor kerülhet, és tulajdonképpen ez a találkozás is egy elgondolkodtató lehet, mert bár úgy tűnhet, hogy a kettőtöknek a nézőpontja, a világnézete az távoli, de mégis úgy látom, hogy itt lehetőség van arra, hogy közelítsétek egymáshoz ezeket a nézőpontokat. És akkor most inkább a látogatásra kérdeznék rá, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban, hogy lesz-e találkozás konkrétan, tényleg, hogyan, mikor. Szóval bármi, amit a látogatásról megtudhatunk. És az örvendezésre is kérnék szépen. Hát a találkozás azért nehezen fog összejönni, lehet, hogy egy csomó akadályoztatás lesz közben, de olyan, mintha a sors vagy a szerencse azért az beavatkozik, és akkor a nehézségeket, az akadályokat azt úgy elfújja az útból, és mégiscsak létre tud jönni. Annak ellenére, hogy itt egy, mint ahogy az előbb is mondtam, egy korábbi párkapcsolat azért az jelentősen közbeszól, illetve annak a hatása, vagy annak az utózöngéje az még itt bele-bele matadhat a kettőtöknek a kapcsolatába. Na és akkor megkérdezzük, hogy hova mennek ezek a lovak, tehát hova, milyen irányba fog ez változni a kettőtök kapcsolata, erről mit tudhatunk meg. Az utazásra kérnék szépen. Nem annyira rossz ez, hogyha a két nagyon stabilizáló lap jön ki rá, tehát hogy itt úgy tűnik, hogy mindennek dacára ez a kapcsolat elkezd stabilabbá válni, sőt, az elköteleződés felé indul meg. Ugye az első kérdésnél ott volt az, hogy mindegy, hogy milyen nagy különbségek vannak, mégis mind a két személy úgy határozott, hogy ad lehetőséget, ad esélyt ennek a kettőtök kapcsolatának, és itt most azt mutatják a következő időszakban is a lapok, hogy itt már egy erőteljesebb esélyadás, egy erőteljesebb elköteleződés felé indul meg maga a kapcsolat. Gyanítom, hogy megint azért, mert mind a két személy ezt így akarja. És a katonatisztre is kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg így a katonatisztről. Lehetséges, hogy itt a távolságot az is okozza, hogy itt úgy látom, hogy két nő van, vagy két nő is jelen van, és ami akadályként merül fel ennek a kapcsolatnak a fejlődésében, hogy az egyik fél még nem lépett túl egy korábbi kapcsolatán.
Volt már rá utalás korábban is az első kérdésnél, hogy nem lépett még túl egy korábbi kapcsolaton, és ez, ez rányomja a bélyegét erre is. Úgyhogy itt azért erre fel lehet készülni, hogy nem olyan simán és gördülékenyen mennek a dolgok. Tehát itt is látszott, hogy itt is vannak, vagy lesznek problémák, vagy várhatóak problémák. Úgyhogy, de összességében azt gondolom, hogy jó irányba halad majd ez a kapcsolat a későbbiekben. Mint mondtam, a megszilárdulás, a határozottság, az elkötelezettség felé mozdul el, csak megfelelő türelemre van szükség, kivárni a másiknak a gyógyulását, az, hogy ő képes legyen az előző kapcsolatát úgy lezárni magában, hogy az már ne legyen benne hiányérzet, ne legyen benne rossz érzés, ne akarja erre a kapcsolatra rávetíteni, mert hogy azt is láttuk ott az előbb, hogy az jött ki, hogy majd elmúlik a nevetős boldogság egy idő után, tehát benne van már a félelem, illetve a női fél részéről mindjárt az a sok negatívum, tehát itt azért sok pozitív hozzáállásra és türelemre van szükség, de alapvetően a lehetősége ott van benne, hogy ez nagyon jó irányba halad, mert amúgy a lapok nagyon szép dolgokat mutatnak. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és megnézitek. Ha a saját kapcsolatotokra vagytok kíváncsiak, akkor meg tudjuk nézni. A leírásban ott van az elérhetőség, ahol kereshettek. Köszönöm, ha megosztjátok a véleményeteket. Kíváncsi vagyok arra, hogy mennyire tetszik ez a kirakás, mert ilyet nem csináltam, vagy nem mostanában csináltam, úgyhogy ezt is megoszthatjátok véleményként. Köszönöm a lájkokat és feliratkozásokat is köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!